A Python és arcade játékfejlesztés ebben a részében a sprite-okról fogunk tanulni. Tehát mik is azok a sprite-ok? Hát a sprite-ok azok egyszerű képek, képfájlok, amiket tudunk mozgatni, és akár ha sprite sheeteket használunk, akkor animációkat is meg tudunk jeleníteni. Tehát első lépésként töltsünk le pár ilyen sprite vagy képet. Tehát ha feljöttök az arcade.academy-re, itt megtaláljátok azt a részt, hogy az API alatt a Resources, tehát erre klikkeljetek rá, és itt találtok egy rakás PNG fájlt, tehát képfájlt. És valójában ezeket tudjuk használni, mint sprite. És én most itt leszkrollozok, és van itt pár ilyen spaceship, vagy űrhajó. Tehát ez a playership 1, a zöld, van a playership orange, és ez. Tehát ezeket én most letöltöm. Tehát klik rá, majd pedig jobb klik, és Save Image As, tehát mentés mint kép. És hova mentse nekünk? Tehát egyelőre kimentem ezeket a desktopra, és elnevezem ezt Playership aláhúzás green. Jó. Majd vissza. Letöltöm ezt az orange, tehát a narancsárgát is, tehát klik rá, majd pedig jobb klik, és Save Images, szintén a desktopra, és legyen ez a Playership aláhúzás orange PNG. Save, és akkor még letöltjük ezt is, tehát ez volt a Playership 1, tehát green és orange, erre is ráklikkelek, majd pedig jobb klik, Save Image As, és ez lesz a Playership 2 orange, oké. És még ezt is letöltöm, oké. Szóval jobb klik, majd bal klik, Save Image As, tehát mentés a képet mint, és legyen ez a Playership 3 orange, oké, szóval save, és kész. Tehát most a desktopon van nekem itt 1, 2, hol a negyedik? Nézzük meg, refresh. Itt van a negyedik is, csak frissíteni kellett a desktopot. Tehát itt van nekem 4 PNG fájl, és ezeket én most megfogom, és cut, tehát kivágom innét az asztalról, és ide a PyCharmban létre fogok hozni egy új mappát, tehát jobb klik, New, Directory, és ez lesz a my-sprites, tehát az én sprite-jaim, my sprites, és ebben a mappába bemásolom ezeket a képeket. Oké. Tehát így most ebben a mappában vannak, tehát Playership Orange PNG, Playership 3 Orange PNG, Playership Green, Playership Orange. Jó, és ezeket fogjuk most betölteni, mint sprite-ok. Szóval elsőnek jelenítsük meg ezt a Playership Green PNG fájlt. Tehát ehhez én itt létrehozok egy self.ship nevezetű tagsági változót, tehát mint self.hajó, és az arcade.sprite osztályt fogom használni, tehát arcade.sprite, és ennek meg kell adnom az első bemenetként, mint stringet, ennek a képnek az elérési útját, tehát playership green.png, és ez a playership green.png, ez a my sprites nevezetű mappában van, tehát azt mondom, hogy my sprites, majd pedig ez a turtle, és jöhet a playership green, oké. Tehát a my sprites mappában van a playership aláhúzás green.png file. És tehát akkor rajzoljuk is meg. Tehát a self.ship, én ezt most kopizom, és ide az onDraw metódusba bemásolom, és azt mondom, hogy playership.draw. Meghívom rajta a draw metódust. Tehát ha most ezt elindítom, akkor itt a bal alsó sarokban megjelent a hajó, tehát ennek az űrhajónak a negyede, tehát a maradék 3/4 az így az ablakon kívül van, hiszen a 0-0-ás pozícióba rajzolja, és hát a magának ennek a hajónak a 0-0-ás, tehát
a középpontja szintén itt a hajó középpontjában van, tehát ettől a ponttól fogva rajzolja meg, ahol most az egér van. Ezért látjuk csak ezt a részét a hajónak. Tehát most ha én ezt az ablak közepébe akarom helyezni, akkor ezt tudom felhasználni a Center X és a Center Y tulajdonságokat. Tehát ha itt az arcade.sprite-nak megadom a következő két bemenetet, Center X egyenlő, és az ablak hosszának a fele, tehát 640, ugye ez egy 1280 pixel átmérőjű ablakunk van, és a Center Y pedig legyen az ablak magasságának a fele, tehát ugye 1280 és 720, tehát 640 és 360. Tehát így most ezt a sprite-ot, vagy ezt a képet most az ablak közepére rajzolja. Na most csak úgy érdekesség kedvéért adjunk ennek valami forgást is, tehát azt fogom mondani self.angle, és ez kezdődjön nullával. És itt az onUpdate, tehát a frissítési metódusban, valahányszor ez az onUpdate lefut, mindig hozzá fogok adni a self.angle-höz egyet. És itt azt fogom mondani, hogy self.ship1, tehát az egyes hajó.angle egyenlő self.angle. Tehát ha futtatom, akkor a hajónk szépen lassan forog balra. Tehát ha jobbra, azt szeretném, hogy jobbra forogjon, akkor itt a self.angle-nek adok elé egy mínuszt, tehát negatív self.angle. És így most jobbra forog. És akkor rajzoljuk meg a maradék 4 hajót is. Tehát ezt a sort én most még duplikálom, és ez lesz a ship 2-es, ez lesz a ship 3-as, tehát a hajó 3-as, ez pedig a ship 4-es. És a 2-esnél ugye a My Sprites mappába az lesz mondjuk rá a player ship aláhúzás orange, tehát itt a green, ezt na, így, orange. A pozíciója legyen mondjuk rá 640 volt az előző, akkor ez legyen mondjuk rá 440 X-en, és a Center Y-on legyen 360. A következő, tehát a 3-as ship, az pedig lesz tehát a orange green, az lesz a player ship 2 orange, oké, player ship 2 orange, aha, ja. Orange, és a player ship 3 orange, nézzük meg, 3 és orange. És persze még a pozícióit megváltoztatom, tehát ez legyen mondjuk rá a 240 X-en, 360 Y, még ez például legyen a 840 X-en és a 360 Y-on. Na most, ezeket még most nem látjuk, csak a playership 1-eset, tehát ezeket is még meg kell rajzolni, tehát Ctrl-C, és itt a playership 1.draw, után jöhet a playership 2.draw, majd duplikálom, és lesz ez a playership 3.draw, és a playership 4.draw. És most megjelent a 4 hajónk. Tehát a lényeg az, hogy megint csak az a probléma merült fel, amikor az 5-ös videót néztük, ugye a batch renderelés, tehát hogy valahány sprite-on van, annyi draw metódust kell meghívnom. Na most ez ugye azt teszi, hogy minden egyes ilyen draw metódusnál, ahány ilyen draw metódus van, mindegyiknél a CPU-nak kommunikálnia kell a GPU-val. Tehát ez nem elég gyors, ez lassú. Tehát ezért találták ki itt az úgynevezett SpriteList-et. Tehát, hogyha most azt mondom self pont, és például legyen ez a shiplist, és legyen egyenlő ez az arcade.SpriteList objektummal, tehát itt példányosítok egy SpriteList objektumot, és ehhez a shiplisthez, self.shiplist, az append metódussal hozzáadom például a self.ship2-t, majd duplikálom, hozzáadom a self.ship3-at, és újra duplikálom, és hozzáadom a self.ship4-et. Tehát
Az első ship az lesz, amit például irányítunk, tehát amivel játszunk. Míg a többi hajó azok valami automatikusan fognak mozogni, tehát nem mi irányítjuk őket. Tehát ezeket hozzáadjuk egy sprite listhez. Ezeket a program fogja irányítani. És ahelyett, hogy most itt megrajzolnám ezt a ship 2, ship 3, ship 4-et, tehát ezeket most egyelőre így kikommentelem, így most elég egyetlen egy parancsot adni, mégpedig a shiplist, self.shiplist.draw. Tehát ugye előbb itt volt 4 draw-kal, most van 2. Tehát leegyszerűsítettük, és egyúttal hatékonyabbá tettük a programot. Tehát végül is a végeredmény a vizuális szempontból ugyanaz. Tehát akkor a végére röviden összefoglalva, ahhoz, hogy a képeket meg tudjuk jeleníteni, ahhoz az arcade.sprite osztályt használjuk, megadjuk neki a kép elérési útvonalát, valamint a képnek a pozícióját az ablakban. Tudunk létrehozni úgynevezett SpriteList-eket, tehát batch rendereléshez. Ezekhez a SpriteList-ekhez, vagy SpriteList objektumhoz a shiplist, például ebben az esetben ez a shiplist.append metódussal hozzá tudunk adni sprite-okat. És így ugye nem, ha mondjuk rá 100 sprite-ot akarok megrajzolni, akkor nem kell 100 sprite.draw metódust meghívnom, hanem csak hozzáadom ezt a 100 sprite-ot egyetlen egy sprite listhez, és megrajzolom ezt a sprite listet. És mint mondtam, itt az arcade.academy-n, itt a resource alatt találtok egy rakás használható sprite-ot, tehát ha ezen így végig scrollozunk, itt vannak karakterek, kártyák, mit tudom én még, tehát egy rakás dolog, amivel lehet tanulgatni. Sőt, itt alul még hangok is vannak.